az a másik videónak a befejező része. Úgyhogy sziasztok, de megint, mert hogy kikapcsoltam a telefont, és a felvétel is úgy megállt. Úgy ott tartottam, hogy mondtam, hogy berakom a limitedeket. Úgyhogy beraktam, úgyhogy ezt megmutatom. Ja, azt mondja, hogy itt van Tin Kodró, Gyugyarok Balázs, Gavi, Bergimus, vagy mi ez? Itt van egy Mark Szécsi, és itt van egy Robert Lewandowski, ide egy Loic Nego, és ide egy Benjamin Pavard. Itt van egy Patrick Por, Cristiano Ronaldo, Marco Nikolic, Ronaldo megint, két szériás, és akkor beraktam mind a kettőt. David Alaba, Antoine Griezmann, Vinicius Junior, Sterling, Raheem Sterling, itt van Dodó Kacsa, Mario Götze, Traoré, Paqueta, Lucas Paqueta, és még itt van Mbappé és Kier, Simon Kier, és itt van a 150 coins kártya. Ugye itt még bőven fér, de blister szerintem már nem fogok venni, hanem rendelni lesz kártya, megint ilyen, majd később. Elvileg szeptemberi lesz kapható, mert én azt hallottam videóba. Úgyhogy ja, itt a Fortnite arénában vagyok, mert nem egyedül játszottam, már jól az egér. Igen. És akkor állítom. Ajhó. És akkor ez level 21-es vagyok. Megvan ugye a Battle Pass. De a V-Buckokat kivettem, innen még nem. Remélem csak jutok level 90-ig, de mindegy. De ha tetszett így az egész videó, akkor dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Na, csumi!